Hogy mik is azok a raktárliftek, és miképpen tudnak ezek a félautomatizált szerkezetek megoldást nyújtani a modern kor kihívásaira, legyen szó a munkaerőpiacon tapasztalható hiányról, vagy a már meglévő raktárhelyiségünk optimális térkihasználásáról. Ezekre a kérdésekre keressük a választ a Telog Kft. Tulajdonosával, Zoltánnal. Hello, Szervusz, szia! Üdvözöllek, Búzás Esim, Isten hozott. Köszönjük Milyen szépen! volt az út? Relatív gyors, tehát a lehetőségekhez képest viszonylag gyorsan leértünk, de idefele jövet láttuk, hogy nem messze van a repülőtér, úgyhogy lehet, hogy legközelebb majd inkább úgy utazunk. Jó döntés. Az egy fokkal talán 40 könnyebb. perces út. Na, igazából. az legközelebb azt választjuk, Gyere, majd menjünk köszönöm. az irodába. Mielőtt jobban megismerjük Zoltánt és a csapatát, helyezzük el térben pontosabban is a Telog telephelyét itt Marosvásárhely mellett, ahol látogatásunk során Kerelő Szentpál polgármestere Simon István beszélt a települések összefogásáról és sikereikről. Megosztotta velünk a jelenlegi és a jövőbeli projektek fontos részleteit, amelyek célja a település fejlődése. Jó napot kívánok, polgármester úr! Kerelő Szentpál egy viszonylag kis településnek mondható, azonban ipari szempontból annál nagyobb jelentőséggel bír. Kérem, meséljen nekünk egy kicsit arról, hogy egyrészt honnan jött az ötlet, hogy errefelé kéne fejlesztéseket végezni, illetve hogy hogyan válik tényleg egy kis település hatalmas szereplővé ezen a piacon. Jó napot kívánok! Az ötlet onnan jött, hogy Magyarországról. Egy éve voltam polgármester, Tatabányán láttam az ipari park fejlesztést, hazajöttem, és gondolkoztunk 3 szakemberrel a megyei tanácsról, hogy nekünk is kéne valamit tennünk. Hiányzott terület, hiányzott infrastruktúra, hiányoztak a közművesítések. Közösen írtunk egy pályázatot, hál' Istennek megnyertük, egy 7 millió eurós pályázatot, amiből megvalósítottuk az első ipari parkunkat, ami a megyei tanácssal közösen van, az 40 hektáron fekszik, a reptér szomszédságában. Utána normálisan kellett gondolkozzunk fejlődésbe, hisz jöttek a cégek, nem volt már üres terület, és így van egy 3 lépcsős ipari fejlesztésünk. Az első egy 80 hektáros ipari zóna, meg van egy 145 hektáros ipari zóna, amelyikek közművesítve, urbanisztikai rendeléssel ellátva, ahova várjuk a következő befektetőket. Hány lakosról beszélhetünk, akik itt laknak közvetlen környezetben, illetve hány munkahely teremtődött ezáltal, hogy ezek a létesítmények itt megépültek? 4500 lakosa van Kerülő-Szentpálnak, most jelen pillanatban 3500 munkahely van a községünkben. Több nagy cég is itt van, több kisebb cég is, de minél színesebbek, minél jobb a paletta, annál jobb nekünk is. Az ide látogató cégeknek az infrastruktúrán kívül milyen olyan vonzó tényezők vannak még, ami segít eldönteni, hogy ez a tökéletes hely számukra. Voltunk forgatni például a Telognál, ami szintén ezt a lokációt választotta telephelyéül. Ők hogy jöttek képbe, milyen volt velük az együttműködés? Hát én nagyon remélem, hogy jó volt az együttműködés, akkor, amikor leghamarabb eljött a Telog vezetője hozzám, telket keresett, én akkor is azt mondtam, hogy remélem, hogy amikor felépül, akkor fogja érezni, hogy az önkormányzatnak sikerült segíteni. Miben tudunk mi segíteni? Sok mindenben. Abban, hogy a bürokráciát levágjuk, a bürokráciát félretesszük, és ha a befektető hozzánk eljön, én nagyon-nagyon remélem, hogy azok, akik itt vannak, most már otthon érzik magát, mint amikor hazamennek a családba. Ezt az önkormányzatnak, ha sikerül, akkor mindent elért ezzel. Hisz nem mindegy, hogy építkezési engedélyt, nem mindegy, hogy a beszerzett papírokat mennyi idő alatt sikerül megteremteni, mennyi alatt tudunk kiadni építkezési engedélyt. Van, ahol fél év, van, ahol 1 év, de mi ezt le tudtuk rövidíteni 30 napra is. És szerintem ez a siker titka, és mindaddig, amíg ezt nekünk sikerülni fog, hogy emberségesen bánjuk a cégekkel, és érezze a cég, hogy az önkormányzat azért van, azért élünk az adófizetők pénzéből, hogy őket, az adófizetőket segítsük, akkor szerintem minden rendben lesz. Polgármester úr, nagyon szépen köszönjük, hogy időt szakított ránk, és további sok sikert kívánunk. Én köszönöm, hogy itt jártak, és remélem, hogy a Telog kedvet kapott, és jövőre még egy fejlesztést beindít a községünkbe. Úgy legyen, viszontlátásra! A polgármesternél tett látogatásunk után nézzük meg a bemutatótermet és a raktárlifteket. Megmutathatom a berendezést? Hát hogyne, ezért Na, jöttünk, akkor hogy menjünk, nézzük meg!
Szóval ez itt a 400 négyzetméteres bemutatóterem, ha jól értem. Igen. És ezek maguk a gépek, amikről beszélgetünk. Segíts nekünk kérlek eligazodni itt a kifejezések között. Ugye raktárlift. Hát mit jelent az, hogyha egy lift raktárlift, és ez milyen célt szolgál? A raktárliftek gyakorlatilag tárolásra és anyag ellátásra a termelésben szolgálnak. Az alapterület egy aránylag kis terület, ugyanakkor a magasságot vertikálisan használjuk ki, ami az áru biztonságát, kevesebb munkaerőt szolgálja, mert itt az áru az emberhez jön. Tehát nem az ember megy az áruhoz, hanem az áru jön az emberhez. Mit lehet tudni a raktározható áruk, termékek típusairól, fajtáiról, mikben gondolkodhatunk? Gyakorlatilag kis alkatrészektől, ami egy pár milliméter egészen 1,2 méter magasságig bármilyen terméket be lehet tárolni, különböző gépek vannak, különböző magasságok, betároló magasságok, szélességek, súlyosztályok, tehát a spektrum nagyon széles. Vannak különleges gépek, ahol a tiszta helyiséget szolgálják, tehát ahol a hőmérsékletet, a nedvességet kontrolláljuk. Ezek rendkívül különleges gépek, amit az egészségügyben, gyógyszertárolásban, kórházakban, laboratóriumban, vagy pedig közeljövőben már a mezőgazdaságban is fognak használni. Az imént azt említetted, hogy dinamikus raktár megoldási alternatívát nyújthat például egy ilyen lift, de hogy ez mit jelent a hétköznapban? Hogyan kell elképzelni belülről, mert kívülről ugye csak egy nagy fehér doboznak tűnik. Mi található benne, hogyan működik, mitől lesz ez dinamikus? Kezdeném ott, hogy a statikus raktárrendszereknél a magasság örökké fix. A dinamikus rendszernél az azt jelenti, hogy a rendszer minden egyes betárolásnál a magasságot méri, és a legmegfelelőbb cellát keresi ki, és oda tárolja be a terméket. Tehát nem pazaroljuk a magasságot, nem tárolunk levegőt. Természetesen minél magasabb a lift, annál kedvezőbb a négyzetméter ár. Ellenben vannak bizonyos termékek, amik egyszerűen voluminában szélesek, és ott kell a szélesebb gép. Tehát itt megint az, hogy milyen termék van az ügyfélnél, és mit szeretne ő a gépbe betárolni. Gyakorlatilag 70 nettó tonnát bír el egy gép, tehát óriási súlyokat is képes magában tárolni. Én ezt most úgy képzelem, hogy tulajdonképpen mint egy polcon vannak sorba ezek a tálcák, ezeken rajta van egy termék. Én kitalálom, hogy melyikre lenne szükségem. Ugye most nem keresgetek, hiszen egy zárt rendszerben vagyok. Hogyan jutok hozzá ehhez a termékhez? Van valami kezelőfelület, amin ezt nekem el kell intéznem. Amikor kijön a termék, akkor hát egy óriás tálcán megtalálni azért az lehet, hogy kicsit időigényes, de mégis azt mondtad, hogy ez időhatékonyabbá teszi ezt, tehát biztos erre is van megoldás. Természetesen az évek során rájöttek, hogy nem csak egy tárolóeszköz, hanem egy okos eszköz is lehet, tehát szoftvert rendeltek hozzá és különböző kiegészítőket, mint például a laser pointer. Ez egy berendezés, ami a szoftver segítségével a kiszolgálónak pontosan megmutatja, hogy melyik lokációból kell neki a terméket kiemelni vagy betárolni. Tehát próbálunk nulla hibát elkövetni a komissiózás szerint, és a laser pointerrel, vonalkódolvasókkal hatékonyabbá, gyorsabbá és kevesebb hibával tudunk komissiózni. Zoltántól megtudtuk, hogy mennyi minden hasznos funkcióval rendelkezik egy raktárlift. Most pedig vágjunk a dolgok sűrűjébe, és nézzük meg, hogyan is gyártják a raktárlifteket. Utunk Olaszországban Modena mellé vezet, ugyanis nem csak az autógyártás fellegvára ez, de így gyártják az ultramodern raktárlifteket is. Akármennyire is hihetetlen, a mellettem látható fém, vagyis hát acél hengerekből épülnek a Modula raktár liftjei, amelyek ugye belső rendszerezéssel és hihetetlen sok extrával ellátottak, de hogy hogyan is lesz a mellettem látható hatalmas tömbökből végül az a csúcsmodern technológiával rendelkező raktárlift, azt most a következőkben végigkövetjük majd folyamatról folyamatra. A mögöttünk látható hengerekből, amikor tovább kerül az anyag, akkor ezen a gépen, amikor keresztül jön, akkor kerül
kivágásra, és az itt kapott lapok tulajdonképpen azok két helyre mehetnek innen a gyárban, vagy a velem szembe található 5 torony egyikébe, ahol aztán majd tulajdonképpen punching and bending, ezt mondták nekünk, tehát meghajlítják és kiütik belőle azokat a részeket, amik nem kellenek, vagy pedig oldalra oda ugye a lézervágóhoz, ahol szintén hajlítják és vágják a kisebb alkatrészeket. Alapvetően kétféle panellel dolgoznak egyébként, az egyik ez a fém színű tulajdonképpen, ebből lesznek maguk azok a tálcák, amikbe később ugye belepakolnak, és akkor az abban raktároz. A másik típusú pedig az egy kicsit ilyen fehéresebb, az nem, mintha színezet lenne, abból pedig maga a burkolat készül majd, de hogy hogyan, azt már is tovább megyünk és megnézzük. A már levágott lemezek két úton haladhatnak tovább itt a raktárban. Az egyik a mögöttem látható, amikor is ezekbe a speciális gépekbe kerülnek, amelyek lézerrel tulajdonképpen kivágják azokat a lyukakat és egyéb formákat, amire szükség van, illetve meghajlítják az adott alkatrészeket. Itt sokkal inkább precíziós folyamatok vannak, mint a másik, a velem szemben található gépen, ahova a lemezek többsége kerül. Itt azonban például az elektronikát vagy a mechanikát rejtő alkatrészek kerülnek kialakításra. Hogy jobban értsük a raktárliftek logisztikában betöltött jelentőségét, valamint ezen nagyszerű és praktikus szerkezetek jelenét és jövőjét, abban Gilly úr lesz a segítségünkre. Even if the last 2 years were a little bit tricky for the supply chain, but I have to say that this made our customer more focused in the automation and in trying to improve their logistics. So that's why I think that at the moment we are still in the growing phase. Ezek a termékek főleg ipari környezetben használatosak. Előfordulhat-e, hogy előbb-utóbb otthonainkban is találkozhatunk velük? Yeah, you are perfectly correct. Our bread and butter business is related to industrial sector, even if we are really expanding also in the distribution retail. So there are several different sectors which are benefiting for our technology. And yes, I would say that probably in the future we will also be able to deliver product for the homes. We are working on it. Lesz olyan ön szerint, amikor már nem lesz emberi erőre szükség, és minden teljesen automatizált lesz? Yes, it's already a reality, and we already see it applied, for example, with the robot. We have a lot of application in especially in the manufacturing sectors, where our units are used as buffer in robotic island. So this is something that we do almost every day. But also in the logistics sector, we have already done some application where there is no need of the operator. For example, we manage totes, boxes, plastic boxes, and there's an AMR that moves and can load and retrieve boxes directly from our VLM. So it's possible and it's done already. Az automatákkal teli üzemlátogatás után pedig, beöltözést követően, Alice kalauzol minket a kézi összeszerelési folyamatok között. A mellettem lévő tálcák különlegessége azon túl, hogy egészen a kezdetektől végig, mikor még tekesben voltak, itt a gyártósoron nyomon lehet követni a születésüket, az, hogy a merevítés, ahogy azt láthatták korábban, az alján történik. Tehát tulajdonképpen a tálcán belül nem történik osztása ezeknek, így sokkal nagyobb tér használható benne. Ez egy olyan különleges előny, amelyet ezek a raktárliftek magukénak tudhatnak. Zoltánnal már beszélgettünk ezekről a modulokról, de tulajdonképpen önmagában ez nem több alkatrészek összességénél, egy vas szerkezetnél, de azért mégiscsak van ennek egy lelke, ami tulajdonképpen ez az informatikai háttér. Hát kérlek, erről mesél nekünk egy kicsit bővebben, hogy mit is takar ez, hogyan néz ki és milyen megoldásokat lehet vele elérni. Ha úgy képzeljük el, hogy a lift a test, akkor a szoftver az agy. Az automata raktárak önmagukban is képesek bizonyos alapvető funkciók ellátására, viszont az agyát a rendszernek akkor is a szoftver fogja adni. A szoftver több száz különleges vagy éppen hasznos funkciót
kezel, hasznos funkcióval bír, például a jogosultságok kiosztása. Lehetőség van arra, hogy bizonyos alkatrészekhez, cikkekhez csak meghatározott személy, személyek vagy csoportok férhessenek hozzá. Gyakorlatilag ez azt akarja, hogy egyes személyek nem csak, hogy nem is tudják lehívni azt a tálcát, amin ez a cikk található, egyáltalán nem is tudnak róla. Tehát lényegében láthatatlanná tudjuk tenni bizonyos személyek számára azokat a cikkeket, amelyekhez nekik nincsen jogosultságuk. Itt van például a kölcsönadás lehetősége. Ugye a komissiózás során a cikkeket eltávolítjuk a liftből, és többet nem is visszük vissza. Kölcsönadásnál ez másként történik. Például reggel érkeznek a dolgozók, és ki szeretnék venni a szerszámaikat, munkaeszközeiket. Pontosan tudja követni, hogy ezek a dolgozók mikor mit vittek el, és mikor mit hoztak vissza. Tehát a rendszer nem csak automata raktárakat kezel, hanem hagyományos polcos kézi raktárakat is. Ez azt jelenti, hogy a dolgozók a raktárban egy egyszerű kis applikáció segítségével pontosan tudják, hogy mit, honnan, mikor kell kivenniük, sőt, bizonyos feladatokat is magukra vállalhatnak. A raktárvezető pedig feladatokat oszthat ki. Most ennél a rendszer még tovább megy. Nem csak a polcos raktárakat kezeli, hanem az úgynevezett beérkezési zónát. Ez a következőt jelenti. Amikor megérkezik a kamion és lepakolnak róla, a szoftver már is meg tudja mondani, hogy a beérkezett anyagot hova kell elhelyezni. Esetleg a polcos raktárba? Vagy az automata raktárba? Vagy esetleg szét kell osztani el kettő között? A rendszer lehetőséget biztosít arra, hogy bármilyen vállalatirányítási rendszerrel kommunikáljunk. A dolgozók, például logisztikusok, vagy beszerzők, projektvezetők az irodából láthatják valós időben a raktárkészlet alakulását. Sőt, még komissiózási feladatokat vagy leltározást is indíthatnak, anélkül, hogy oda kelljen menniük esetleg valamelyik raktárhoz. Nagyon szépen köszönöm, hogy mindezt így elmondtad nekünk, de akkor, hogyha lehet, akkor nézzük meg élőben is, hogy mit jelent mindez. Nagyon szívesen. Nézzük meg, hogyan lehet kombinálni a hagyományos raktározási módot az automata liftekkel, és milyen tényezőket kell figyelembe venni kiválasztás előtt. Egy impozáns raktárhelyiségbe érkeztünk az imént, ami azért is különleges, mert az egyik oldalon láthatunk egy félig meddig hagyományos raktározási technológiát, azonban mögöttünk jól látható egy modern csúcstechnológiás raktárlift is. Hát kérlek, mesélj erről egy kicsit, hogy miért és hogyan volt szükség az ilyen típusú megoldásra. A legfontosabb szempont az egyik az volt, hogy ez egy teljesen digitalizált raktár. Ugyan egy hagyományos raktárt láttok, de az összes folyamatunk digitalizálva van. Onnantól kezdve, hogy akár valaki bejelentkezik hozzánk, hogy árut akar hozni vagy vinni, egészen addig, hogy elhagyja a telephelyet, digitális lábnyoma van. Ezért ez volt az egyik fő szempont, hogy össze tudtuk kötni a saját vállalatirányítási rendszerünkkel, ami két óriási előnyt képez nekünk. Leltározásnál nagyon gyors, nagyon felgyorsítva ezzel a leltár folyamatokat, a másik pedig, hogy nem kell külön adminisztráció, amikor rendelést kapunk a gyártól, ugyanis a gyár mi szolgáljuk ki, 4 órás lehívásokkal, ami azt jelenti, hogy 4 órán belül azt a megrendelést, amit a gyár küldött, azt nekünk a gyár területére 4 órán belül teljesíteni kell. Ennek a gyorsaságnak az egyik feltétele, hogy az információ az folyamatosan digitálisan jöjjön. A következő szempont, ez tisztán logisztikai, klasszikus logisztikai szempontok voltak, ez egy 6500 négyzetméteres gyárcsarnok. A hely az limitált, tehát ennél nagyobbat nem építettünk, viszont itt az 5 lift 1300 négyzetméteres tárolási területet biztosít, és elsősorban ide olyan alkatrészeket tárolunk be, amelyek ritkán használatosak, viszont számosságuk, úgymond a cikkszám számossága óriási, ezért, hogyha hagyományos területen kellene tárolni, nagyon nagy területet foglalna el, de sok időt tartana, amíg hagyományosan valaki összeszedi ezeket az alkatrészeket. Itt a rendszerben az operátor a képernyő kapott megrendelés alapján lehívja, egy lézer pointer rámutat a megfelelő alkatrészre,
kiveszi a megfelelő mennyiséget, elküldi, és már a következő tételnél tart. Tehát, hogy ez egy nagyon gyors folyamat. A másik, hogy ez egy biztonságos, vannak olyan áruink, amik nagy értéket képviselnek, és a lift ilyen szempontból szintén egy nagyobb biztonságot képvisel, nem hagyományos nyílt tárolási rendszerben, hanem egy zárt rendszerben van, és csak bizonyos jogosultságokkal lehet hozzáférni. Tehát nagyjából ezek a tényezők, amik eldöntötték, hogy ezt vásároljuk, ez volt a terv, és azt tudom mondani, hogy egy gyakorlat az bizonyította, hogy valóban ez jól működik. Láttuk a raktárliftek összeszerelését, végigvettük a főbb funkciókat, nincs más hátra, mint tesztelni az extra és a biztonsági funkciókat természetesen. A LED bar, ami ebben az esetben egy plusz információ a komissozó számára, a laser pointet kiegészítve. Tehát itt megkapja azt az információt, hogy abból a bizonyos termékből, amit a laser pointer neki rámutat, milyen mennyiséget kell kiemelnie. Aha, értem. Hívjunk le egy... Igen. Le tudunk? Akkor lehívsz kérlek szépen egy... Kérlek nyomjuk én? a call tray. Igen, call tray. És akkor várjuk, hogy megérkezzen. Itt is. És itt is van. És ugye, ha most ez tele lenne állva, akkor megmutatná, hogy hol, itt ki is írná, hogy hány darabot. Pontosan. Esetleg akarod a biztonsági berendezést tesztelni? Hát próbáljuk ki, rendben. Az mit jelent, igen? Külblitzes is szól a Igen. tálcát. De más tesztelte már előttem, ugye? Szóval nem az van, hogy most itt... Hívd el licces a tálcát újra, Igen. és miközben majd a tálcát tolja ki, megkérlek, hogy nyúljál be. Most. Aha, és meg is áll rögtön. És szól is miatta, hogy Igen. ejnye-bejnye. Tatán egy hagyományos, raklapos tárolást néztünk meg közelebbről a raktárliftek mellett. Most pedig egy olyan helyre kalauzol minket Ákos, ahol kifejezetten sok és apró termék kézi kiszolgálásáról van szó. Megérkeztünk Debrecenbe. Az itteni cég több mint 40 000 féle terméket forgalmaz, ezért szükségszerű volt a raktározás és a logisztikai folyamatok fejlesztése. A további részletekről Vántus Viktor, a cég ügyvezető igazgatójával tudsz beszélgetni. Mikor jött az ötlet, hogy erre a típusú raktározásra kellene átállni? Hogyan, milyen szempontokat kellett figyelembe venni a kiválasztásnál, vagy akár a telepítésnél? Mikor a csarnokfejlesztésünk elindult, akkor még valójában mi egy egyszerű kézi kiszolgálású, de többszintes raktárrendszerbe gondolkoztunk. Azóta viszont hát tudjuk, hogy világunk elég gyorsan változik, és a jelen változások és fejlemények tekintetében fontosnak láttuk, hogy egy az, hogy energiahatékony legyen a fejlesztésünk, a raktárfejlesztésünk, a másik pedig az, hogy az energiahatékonyság mellett ugye az élő munkaerőt is a legoptimálisabban tudjuk használni és foglalkoztatni. Ennek érdekében kerültek beszerzésre a lift rendszerek, és jelen pillanatban kb. 40 000 tömítés termékcikkünknek a zöme már ezekben található. Megközelítőleg, hogy érzékeljük, hogy egy ilyen lift, vagy akár az összes lift együtt, az mekkora teret tud kiváltani a hagyományos raktározáshoz képest? Nyilván ezeknek a lifteknek a hatékonysága és a megtérülés annál jobb, minél magasabb csarnokban helyezzük el. Nekünk már a csarnok az alap volt, az megvolt. Ha majd egy pillantást vetünk a régi hagyományos raktárrendszerünkre, akkor gyakorlatilag azt láthatjuk, hogy azt többszörösen el fogja nyelni, tehát többszörösen el tudja nyelni. A liftrendszer olyan nagyon kompakt és sűrű tárolási rendszerben tudunk gondolkozni. Ha ki kéne emelned egy, maximum 2 olyan tulajdonságot az ilyen típusú raktározással kapcsolatban, ami a hozzátok hasonló cégeknek a legnagyobb előnyt jelentheti, mely lenne az? Mint említettem, ez maga a termék szedési pontossága, illetve a nagy frekvenciával előforduló, tehát olyan cikkek, amelyeknek a rendelési frekvenciája nagyon nagy és egyben apró cikkek, tehát erre a típusú ügyfélkiszolgálásra, illetve termékkomissiózásra ez a legmegfelelőbb. Belépve a csarnokba azt látjuk, hogy a fele már ezekkel az automatizált raktárliftekkel van megtöltve, a másik fele pedig még hagyományos módszerrel történik. Említetted is, hogy ez a kettő most még megfér egymás mellett, de mi a helyzet a jövővel? Elképzelhető, hogy bővül a liftek száma, vagy esetleg teljesen felváltja a hagyományos raktározási módszereket? Terveinkben van a bővítés, hasonló rendszer, mert hát ugyanebben a struktúrában, a csarnok hátsó traktusában is ugyanezt tervezünk megvalósítani. Nyilván kell még ehhez körülbelül egy másfél év, míg a jelenlegi lift, ez a 6 lift is bizonyítja a hatékonyságát, de a jelen álláspont szerint május óta van, én azt mondom, hogy ez előlátólag így lesz.
nagy múltra tekint vissza ez a technológia, de gondolom a fejlődés egyre rohamosabb. Tehát a jövő az tulajdonképpen akkor a teljes automatizáció ebben az iparágban? Úgy gondolom, hogy igen. Egyre kevesebb munkaerő van, aki hajlandó ezt a munkát elvégezni, ellenben az áru, a webshopok egyre nagyobb felvételi piac van. Tehát az ügyfeleknek olyan megoldást kell nyújtani, amivel ő az egyre kevesebb munkaerő tudja kompenzálni. Itt jöhetnek a robotok, a különböző segédberendezések szóba.